Hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit, Gábor vagyok az Autós Navitól, és ez alkalommal ismét egy Kenwood multimédiás készüléket szeretnék nektek bemutatni. Ez a rádió pedig nem más, mint a Kenwood DMX 8020 DAPS nevezetű, 2D méretű multimédiás fejegysége, aminek az érdekessége az, hogy ez a készülék képes vezeték nélküli Apple CarPlay-re, illetve vezeték nélküli Android tükrözésre, illetve vezeték nélküli Android autóra is. De hogy ez vajon hogy működik, és mi kell hozzá, hogy kell beállítani, ezt meg fogjátok látni a videóban, úgyhogy tartsatok velem ez alkalommal is, és lássuk, hogy mit tud ez a készülék. Ez tehát a Kenwoodnak a DMX 8020 DAPS nevezetű készüléke. Egy normál 2D méretű eszköz. Találunk benne rögtön kicsomagolás után egy GPS antennát, hiszen ennek a készüléknek a GPS vevője fogja a navigációnkat segíteni abban, hogy ne a telefonunkat merítse feleslegesen az abban lévő GPS modulnak a használatával. Találunk még egy tápizó csatlakozót, két USB csatlakozás. Az 5020-as készülékhez képest ez is egy differencia, hogy ebben a készülékben már 2 darab USB csatlakozási lehetőségünk van. Külső mikrofon, mint minden Kenwood készülék esetében, díszkeret a beszereléshez, magyar nyelvű kezelési utasítás, garancia, levél, kivevő villák, ugye ezeknél a Kenwoodoknál már 2 plusz 2 év garancia az, amit az importőr vállal. És hát ki tudom szedni. Jaj. Ez maga a rádió. Ez ennél a készüléknél már rögtön látható, hogy egy normál beépítési mélységű rádió, úgyhogy ellentétben az 5020-as készülékkel ez egy hagyományos, normál kétdínes fejegység. Látható maga a kijelző, teljesen egyszerű, ami jó benne, hogy az alján fizikai gombokkal is rendelkezik, nem csak érintő felülettel, ugye az egész érintőképernyő, hanem rendes fizikai gombok is vannak rajta. Van hozzá beszerelőkeretünk. A készülék hátulján pedig számos csatlakozási pontot találunk. Ugye a két USB ajzat, aminek a toldóját külön kapjuk a készletbe. Tolatókamera bemenetünk van, frontkamera, tehát első kamera bemenetünk, videó kimenetünk. Van 3 pár RCA, hiszen a készülékben ugyanúgy van hangprocesszor, mint a kisebb, illetve a nagyobb testvérében. Mikrofon, kormánytávvezérlő csatlakozási lehetőségünk, egy GPS antennát ide tudjuk becsatlakoztatni, illetve van egy dedikált bemenetünk, egy DRV 520-as menetrögzítő kamerához, ugye ez egy blackbox kamera. Ezt a menetrögzítő kamerát tudjuk például akár erre a készülékre is csatlakoztatni, illetve egy jack dugós AV bemenetünk az, ami van. De nézzük meg azt, hogy vajon a vezeték nélküli Android Auto és CarPlay hogy is funkcionál ennél a készüléknél, úgyhogy berakjuk a kis bemutató falba, és lecsekkoljuk azt, hogy ez mennyire működőképes szolgáltatás egy ilyen eszköznél. Beépítettük tehát a készüléket ebbe a kis bemutató állványba, hogy látható legyen, hogy működik az Apple CarPlay vezeték nélkül, az Android Auto vezeték nélkül, illetve az Android tükrözés szintén vezeték nélkül. Én azt gondolom, hogy kezdjük először is az iPhone-nal, tehát az iOS rendszerű készülékekkel. Talán ez egyszerűbb lesz, remélhetőleg. Az elsődleges dolog, amit tennünk kell, be kell lépnünk a beállítások menüpontba, és itt a AV forrást kiválasztva látható, hogy van egy Apple CarPlay eszközlistánk, aminél van egy
készülék hozzáadás nevezetű menüpont. Itt elkezd keresni a készülék. Ilyenkor gyakorlatilag be kell lépnünk a telefonunknak a Bluetooth menüjébe, és már fel is tűnt, hogy DMX8020 DAPS, kér egy párosítást, itt elfogadjuk, az érintőképernyőn szintén megjelenik telefonkihangosítás, egy audio Bluetooth, illetve telefonkönyv letöltése, engedélykérés, ezt engedélyezzük, majd utána a telefonunkon is újra felugrik egy engedélyezendő szinkronizálási kis ablakocska, és a legfontosabb, hogy ha iOS 13 utáni operációs rendszerrel rendelkezik a telefonunk, akkor fel fog ugrani egy ilyen CarPlay használata nevezetű kis ablakocska, amit ha elfogadunk, akkor gyakorlatilag már is megjelenik az érintőképernyőn a CarPlay mindenféle vezeték nélkül, tehát gyakorlatilag átvette az érintőképernyős készülékünk, tehát a fejegység a CarPlay kezelését, ahol is gyakorlatilag tudunk navigálni akár a Waze segítségével, tudunk navigálni akár a Google Maps segítségével, gyakorlatilag vannak ilyen e-autós segítségeink, hogy töltőhelykereső, attól függ, hogy nyilván milyen autóba szereljük bele magát a készüléket, de hát ugyanúgy elérhető a zenelejátszás, a telefonkönyv, gyakorlatilag minden, éppen úgy, mint egy hagyományos CarPlay kábeles csatlakoztatás esetén is. Tehát ez, mondhatjuk azt, hogy teljesen jól működik, abszolút stabilan és jól funkcionál. Az Apple erre elég nagy hangsúlyt fektet, hogy ezek a kiegészítők, ezek tényleg megfelelő módon működjenek. De nézzük meg, hogy mi a helyzet, hogyha androidos készüléket szeretnénk egyrészt tükrözni, másrészt pedig az Android Autót esetleg vezeték nélkül használni. Androidos készülékek esetében két opciónk van. Egyrészt tudunk képernyőt tükrözni, akár vezeték nélkül is, feltéve, ha a telefonunk tudja a képernyő tükrözés funkciót, tehát ezt a Miracast funkciót. Ezt pedig a menüben, itt fönt a Wireless Mirroring nevezetű menüpontban találjuk meg. A telefonunkon alapvetően ugyanúgy, mint ahogy az iPhone esetében be kell lépnünk a beállítások menüpontba, és itt ez mondjuk egy régi HTC telefon, de alapvetően elvisíkon tudnia kellene, meg tudja is a vezeték nélküli tükrözést. Megjelenik a Miracast eszköz. Ha csatlakoztattuk Bluetooth-on is a telefonunkat korábban, akkor megjelenik Bluetooth-ként is ez a készülék, de nekünk a Miracastet kell választanunk, tehát a tükrözés funkciót, azt kell kiválasztanunk itt a készüléken, és láthatóan már ott is van a érintőképernyőn maga a eszköz. Megnyitunk egy YouTube-ot, aminél lehet képernyőt forgatni, hiszen most egy álló képet látunk. Egyébként működik érintőképernyős vezérléssel is értelemszerűen, de ha elfordítom a képet, akkor fordul ott is, tehát sokkal jobban látható, és gyakorlatilag itt tudunk keresni a tartalmak között mondjuk egy YouTube-on, de megtehetjük azt, hogy itt a telefonunkon kiválasztjuk, nyilván azt fogjuk látni, amit a telefonunkon is látunk, ha ez egyszerűbb, és elindítjuk, megkeressük mondjuk a saját csatornánkat, hát mit mást, hogyha nem ezt, és így gyakorlatilag úgy, minthogyha a számítógépen tennénk, szépen tudjuk a tartalmakat lapozgatni, keresni, hogy éppen mit szeretnénk lejátszani, mondjuk ezt a másik Kenwoodos videót elindítjuk, bezárom ezt, hogy ne legyen zavaró, és már mutatja is szépen a képet, hogy gyakorlatilag amit itt látok, az látszik fent is. De ez éppen úgy igaz, az a tükrözési megjelenítés mondjuk egy navigációra, tehát hogyha mondjuk nem ezt szeretném, hanem
hanem navigálni szeretnék, mondjuk a Waze-zel, akkor ugyanúgy elindítom a telefonon, vagy akár ha itt egyszerűbb és látom, elindítom a navigációs folyamatot, és már is működik minden. Úgyhogy számos alkalmazási lehetősége van ennek, ki tudjuk használni, vagy nem, ezt nekünk kell eldönteni. Láthatóan a képernyő tükrözés vezeték nélkül teljesen jól működik, teszi a dolgát, akár navigálni szeretnénk, akár YouTube-ot streamelni, ugye ezt nyilván Android Auto CarPlay felületen nem lehet megtenni, úgyhogy a képernyő tükrözés ennyiből hasznos dolog lehet. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy teljesen jól használható és jól működő funkciója ennek a készüléknek, de nézzük meg az Android Autót, hogy az hogy működik. Ahhoz viszont visszalépünk a főmenübe, látunk egy Android Auto ikont itt alul. Nyilván a telefonnak kompatibilisnek kell lennie az Android Autóval. Nekünk azt mondja, hogy az Android Auto használatához csatlakoztasson egy USB kábel, egy Android okostelefont. Hát rácsatlakoztatunk egy telefont, ezt amink van. Ezen egyébként egy Android 7.0-ás oprendszer van, amivel gyakorlatilag az Android Autónak működnie kell, és működik is. Minden esetre elindítjuk az Android Auto applikációt, a telefonunkon már megy. Bluetooth eszköz csatlakoztatva, újra kiválasztjuk, itt azt mondja, hogy feldolgozás. Igen. És elindult az Android Auto felületünk, ez kábeles kapcsolattal működik csak ennél a készüléknél. Ami viszont egy nagyon fontos dolog, hogy a vezeték nélküli Android Auto egyedül a Samsung és a Pixel telefonoknál használható. Jelen esetben ugye ennél a HTC készüléknél ezért nem is adta fel, mint lehetőség a vezeték nélküli kapcsolatot az Android Auto esetében, hiszen ez egy régebbi és ráadásul Android 7 operációval rendelkező készülék. Hivatalosan az Android Auto support oldalán a kompatibilitási listák tekintetében a készülékeknél az Android 8, 9, 10 operációs rendszer a minimális követelménye a vezeték nélküli Android Auto szolgáltatás elérésének, és ezen felül csak Samsung és Pixel telefonokkal működik hivatalosan. Ez mondjuk nyilván nem zárja ki azt, hogy esetleg más már Android 9 vagy 10 operációs rendszerrel rendelkező készülékkel, legyen a Xiaomi vagy esetleg valamelyik régebbi Huawei telefon, ami még rendes, hivatalos Google Android operációs rendszerrel rendelkezik, vagy mondjuk egy más gyártónak a készüléke, legyen az Oppo, vagy nem tudom, még ezerféle millió készülékgyártó van az Android tekintetében. Nem kizárt, hogy valamelyikkel működik, de erre ne bazírozzunk, tehát én azt gondolom, hogy ez így ebben a formában vezeték nélküli kapcsolat tekintetében maradjunk meg a Samsung elég széles modellválasztékánál. Ott gyakorlatilag a Galaxy modellek közül már én, ahogy nézegettem az interneten, 50 000 forint környékétől elérhető telefonoktól gyakorlatilag már Android 10-es operációs rendszer található meg, és ezekkel használható is a vezeték nélküli Android Auto funkció. Úgyhogy számtalanszor találkozunk olyan igényekkel, hogy Huawei P40 a legjobb, meg a legszuprább, meg a legújabb, legnagyobb készülék az, amit vásárolt az ügyfél, viszont ezt nem tudja, sőt, ott még kábellel se tudja az Android Autót, hiszen a Huawei pár éve teljesen kiszakadt kényszerűségből, a Google kötelékéből, tehát a Huawei esetében arra figyelnünk kell, hogy semmilyen háttérszolgáltatás nem áll már rendelkezésünkre, ha csak nem valami hackelében föl lehet routolni a telefonra a különböző Google Play szolgáltatásokat, amivel esetleg elérhetővé tudjuk tenni az Android Autót is. Ha szerencsénk van, akkor kábellel talán sikerülhet is, de
így vezeték nélkül szerintem ez nem fog működni. Minden esetre jó hír az, hogy ha valakinek Samsung vagy Pixel, Google Pixel telefonja van, akkor azzal gyakorlatilag hibátlanul tudja használni akár a vezeték nélküli Android autót is. Én sajnos ezt nem tudom élvezni, csak kábeles kapcsolattal tudjuk használni. Viszont, ami meg hozzá tartozik, hogy ilyenkor ugye a Wi-Fi kapcsolatnak köszönhetően azért a telefon menet közben erősen tud merülni. Tehát, hogyha kábellel kötjük össze, egyrészt a adatkapcsolat sokkal stabilabb, másrészt pedig tölti is a készülék akár 1,5-2 amperrel a telefonunkat. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez is egy mérlegelendő dolog, amikor a vezeték nélküli funkciókat vesszük alapul, hogy azt szeretnénk mindenképpen. Nyilván nagyon praktikus, mert nem feltétlenül kell elővennünk a zsebünkből a telefont egy ilyen készülék vagy egy ilyen funkció használatánál, viszont azért erre számoljunk, hogy azért időnként töltenünk kell, és ilyenkor a kábeles kapcsolattal sokkal stabilabban tudjuk ezt a dolgot csatlakoztatni és működtetni. Ennyit mára tehát a DMX 8020 DAPS Kenwood kétdínes Android Auto CarPlay vezeték nélkül tükrözni képes készülékéről. Ugye láttuk, hogy iPhone-nal hibátlanul üzemel, a vezeték nélküli tükrözés Android készülékről, amire hivatott, megint csak remekül üzemel. Sokkal szélesebb lehetőségeink vannak, mint mondjuk egy Android autónál a tükrözés esetében, hiszen ugyanazt látjuk értelemszerűen, mint ami a telefonunkon van, tehát nem korlátozott appokkal kell szembesülnünk, mint ahogy az Android autó esetében ugye elérhető, hanem gyakorlatilag mindent tudunk rajta kezelni, ami a telefonunkon van. Legyen az internetböngésző, legyen az navigáció, legyen az esetleg YouTube streamelés, legyen az Spotify, legyen az bármilyen applikáció, akár játék, amit mondjuk az érintő képernyőről tudunk kezelni. Most nyilván ez nem életszerű, hiszen menet közben vezetnünk kell, és az utat kell figyelnünk, de az utasunknak, hogyha szeretnénk valamit megmutatni, akkor gyakorlatilag ez akár kivetíthető, és ami nagyon fontos, hogy ez a készülék kétzónás rendszerre rendelkezik, tehát tudjuk szeparáltan a bejövő videójelet, akár a hátsó videó kimeneten keresztül egy külső monitorra továbbítani. Úgyhogy azt gondolom, hogy mindenképpen egy érdekes termék ez a 8020-as, ugye korábban már bemutattam az 5020-as olcsóbb verzióját, annál kábeles kapcsolattal, ugyanúgy, ahogy ennél is, elérhető egy kedvező áron ez a két funkció, tehát az Android Auto, illetve a CarPlay, illetve bemutattam már a 9720 XDS 10,1 szoros nagy testvérét ennek, ami egyébként szolgáltatásilag a kijelzőjén kívül gyakorlatilag mondhatni, hogy majdnem ugyanazt tudja, mint ez a készülék. Ez egyébként 225 000 forintos ajánlott fogyasztói áron elérhető, akár webáruházunkban is, úgyhogy látogassatok el a részletek technikai specifikációival kapcsolatban a www.autosnavi.hu-ra. Ha még nem tettétek volna meg, és szeretnétek a továbbiakban is ilyen tech tartalmakat látni, készülékbemutatókat, autóteszteket, akkor kérlek benneteket, hogy itt alul iratkozzatok fel YouTube csatornánkra. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki eddig feliratkozott. Megtaláltok még minket az Instagramon is, lájkoljátok Facebook oldalunkat. Nagyon-nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmet mára. További szép napot kívánok. Sziasztok!